Szóval folytassuk is a Samsung laptoppal, amit ugye már az előző videóban mutattam. A hirdetés már annyira régi, hogy meg sincs. Törölték, ennyi maradt meg belőle, az ára. Na most olyan állapotban van, amilyen. Nem tudom, lehet, hogy műhelybe használták, vagy kajáltak rajta, de... Ja. Akkumulátor van benne, és azt jelzi, hogy teljesen fel van töltve. Ugye annyira leteszteltem a laptopot így a videózás előtt, hogy egyáltalán kap-e áramot, de nem nagyon volt töltőn, tehát nem mondanám, hogy fel lett töltve. HDD tartó, vagy CADI, vagy nem tudom minek hívják ezt, meglepő módon van benne, viszont ugye RAM modulok nem. Cserébe elég koszos. Jó, mondjuk a billentyűzet az viszi a prímet ebben az esetben, úgyhogy ez még semmi. Elsőnek rakok bele RAM-ot és egy SSD-t, hogy megnézzük, hogy bootol-e, vagy csinál-e bármit. Természetesen Samsung, úgyhogy valamit másképp kellett csinálni. A Wi-Fi-nek az antenna kábele nagyon rossz helyen van. Itt egy kicsit játszanom kellett vele, egyáltalán bele tudjam rakni a RAM modult, ugyanis mindig akarta szorítani az antennának a kábelét. Na, így, hogy ez megvan, belerakom az SSD-t, aztán mutatom a problémát. Ez a tápcsatlakozó. Na most ez nem tűnik éppen jónak. Innen középről hiányzik egy műanyag stift, ami ugye a középső csatlakozókat úgymond külön tartaná a külsőtől. Ennek kéne belemennie. Na most kap áramot a laptop és be is kapcsol, de elég macerás eltalálni azt a pozíciót, amiben ténylegesen be is kapcsol. Na most itt próbálom bekapcsolni, de csak power cycle megy. Tehát, hogy megpróbál bekapcsolni, felveszi a feszültséget, és egyből kikapcsol. Na most ez valószínűleg a rossz kontakt miatt van. Egy pár perc próbálkozás után sikerül eltalálni úgy, hogy be is kapcsoljon, nem pedig csak power cycle megy. Most már benne van az akkumulátor, ezért villogott a töltőjel, viszont amit látható, be is kapcsol. De valami nem oké a kijelzővel. Na most ez valószínűleg azért, mert nem kap túl tiszta áramot, vagy nem tudom ezt hogy mondjam magyarul, nem kapja meg azt a megfelelő feszültséget úgy, ahogy számít rá. Ezért így össze-vissza van a kijelző szerintem. Mármint nem a kijelző, hanem a megjelenített kép. Én közben ugye próbálok HDMI-t bedugni, megnézni, hogy a külső kijelzőn is rossz-e. Mindeközben a gép a háttérben ugye folyamatosan rebootol, tehát loopol. Amit itt még nem gondoltam, hogy bármilyenféle problémát okozna, gondoltam, hogy valami nem oké vele, majd úgyis megoldjuk. Aztán igazából beléptem a BIOS-ba, átnézegettem a beállításokat, így stabil volt a gép. Viszont amint nekiállt bootolni egy Windows-t, azonnal nekiállt loopolni. A BIOS beállítások stimmelnek, igazából a tápra gyanakodtam, úgyhogy úgy döntöttem, hogy szétszedjük és megnézzük. Itt már másik RAM-ot szedek ki belőle, mert tesztelés közben megnéztem, hogy hát ha a RAM nem tetszik neki, ezért kipróbáltam RAM-ot, meg másik frekvenciáját is, de az eredmény ugyanaz volt. Amíg itt gyorsított felvételen szétszedem a laptopot, egy-két gondolat, hogy ilyet ne is próbáljátok meg otthon, hogy egy törött tápcsatlakozójú laptoppal játszatok, tűzveszélyes, elég veszélyes, nagyon veszélyes. Ne csináljátok. Az, amit én csinálok, nem követendő példa. Az, hogy én bolond vagyok, az egy dolog. De nagyjából sejtem, hogy mit csinálok.
A laptop nem csak kívül, hanem belül is iszonyatosan retkes volt, de ezt itt a végén mutatom is, hogy minden, ami kipotyogott belőle, az rajtam landolt. Ugyan itt még egy kiló por borítja, de már így ránézésre is furcsa a tápcsatlakozó, az még hagyjám, hogy ugye ki van törve a középső pin. Ezt meg is mutatom közelebbről. Ugye itt lehet látni, hogy ott középen ketté van nyílva, és ott egy műanyag elválasztónak kéne lennie rajta. A forrasztási pontokat is megnézem közelebbről, és bizony annak a nyomát mutatja, hogy ezt valaki megpróbálta újra forrasztani. Lehet látni, hogy a forrasztó on-nak a mennyisége sokkal több, sokkal nagyobb, mint kéne legyen, és mint hogyha korróziót is látnék. Amúgy a szaga is olyan, mint hogyha fluxal lenne az egész átkenve, vagy valaki nem pucolta volna le forrasztás után. Gyorsan leszedem a hűtőbordákat, hogy kicsikét közelebbről is láthassuk, hogy mivel van dolgunk, ugyanis pont rálóg a portokra maga a hűtőborda. Természetesen pasztázva az biztos, hogy volt, úgyhogy ez is csak azt sugallja, hogy valaki már szétszedte, és Isten tudja, mit csináltak vele. Pasztát raktak rá még pluszba. A régit nem szedték le, de új, az még mehetett rá bőven. Jól van az úgy. Aztán miután kirécseltem magam a paszta mennyiségen, megint csak közelebbről a tápcsatlakozó, és ez egyre rosszabbul néz ki. Gyorsított felvétel, szépen lepucolok mindent. És persze a tápcsatlakozót is megpucolom, és itt egyre inkább azt kell, hogy mondjam, hogy érzem a fluxnak a szagát, amivel még annó próbálták forrasztani. De hát a műsornak folytatódnia kell, úgyhogy nem nagyon zavartattam magamat. Itt képernyőn kívül fogkefével és izopropil alkohollal rendesen átsikáltam, és csak az után néz ki így. És így most már teljesen világos, hogy ezt valahogy próbálták leszedni, de nem sikerült. Úgyhogy inkább raktak még rá egy kis forrasztóont, és jó van az úgy. Mikroszálas rongyal még áttörlöm párszor alaposan a csippeket, aztán újra pasztázzuk, hogy megadjunk neki minden esélyt arra, hogy egyszer elinduljon, és ne csak loopoljon. Aztán szintén gyorsított felvételen összerakom, hogy senkit ne untassak. És mutatom, hogy milyen szép ajándék vannak elrejtve itt a billentyűzet alatt, ami utána természetesen mind rajtam landolt. Aztán folytatjuk azt a játékot, hogy eltalálni a tápcsatlakozónak azt a pozícióját, hogy egyáltalán bekapcsoljon a laptop. De nagy nehezen sikerül, és végig kék halálozunk. Úgyhogy hagyom, hogy megpróbálja megjavítani magát ugye az automatikus javítással. De hát úgy tűnik, hogy semmi. Ugyanúgy loopol. Megnézem, hogy melegszik-e. De minden normálisnak tűnik. Aztán jön az ötlet, hogy akkor húzzuk újra a Windows-t, hát ha azzal van a baja. Persze, amint bedugtam az USB-t, hogy legyen miről bootolni a Windows telepítőt, megmozdult a laptop, és kicsit kicsúszott a tápkábel,
így megint meghalt. Úgyhogy gyorsan vissza a BIOS-ba, állítok egy boot sorrendet, és megpróbálunk Windows telepíteni. És úgy tűnik, hogy akar is bootolni USB-ről, de nem történik semmi. Tölt. Aztán egyszer csak kikapcsol. Én közben a háttérben pakolok, úgyhogy nem vettem észre, mi történik. Gondoltam, kicsúszott megint a táp. Bekapcsológom, semmi. Aztán megtaláltam az izgalmas pontot. Mondanom se kell, megégettem az ujjamat. Ugyanis teljesen áthúzott. Itt még elég meleg, de próbálom mutatni kamerán is, hogy konkrétan megolvadt a műanyag tipp a végén. És mindezt észre sem vettem. A másik vége a csatlakozónak teljesen oké. Aztán mire elővettem a hőmérőt, már egy kicsit lehűlt, de még így is sikerült rajta mérnem közel 50 fokot. Na most ez nem tudom mennyire látszik, de ja. Mutatom még egyszer közelről, de igen, valószínűleg az elhajlott csatlakozó miatt ugye kicsikét áthúzott a feszültség, és hát meg is égette. Ezt lehet látni a felületén, szép, barna, és a műanyag teljesen szét van folyva. Ezennel a Samsung laptop bekaphatja. És ezt itt el is engedtem. Felírom rá, hogy mi a diagnózis. És szépen elrakjuk. Viszont itt még nem voltam benne biztos, hogy nem sült meg maga az adapter, az univerzális töltő, úgyhogy elővettem szépen a Dell laptopomat, és bedugtam. Mutatom, hogy nincsen benne akkumulátor, tehát hogy csak kábelről megy, és ugyanúgy vígan muzsikál a hama. Úgyhogy maga a táp nem sérült meg, hál' Istennek, csak az a csatlakozó fej olvadt meg, úgyhogy a Samsung megsütötte. Ezek szerint nem hiába akarták cserélni rajta azt a tápcsatlakozót. És mint egy jó nyomozó, szépen összegyűjtöm a maradék csavarokat, meg mindent egy légmentes zacskóba. Biztosan egy helyen legyenek. Aztán ráírom az áldozat nevét, és elrakom. Ő mehet a kukába. Így, hogy már majdnem felgyújtottuk a házat, ugye maradt még 2 laptopunk, amit az előző videóban is említettem, egy Dell és egy Samsung, viszont én róluk már megcsináltam a videót, és tudom is, hogy mi van velük, nem lenne annyira izgalmas. Úgyhogy ehelyett jött közben még egy ilyen. Na most 2 rendeltem, és az egyik még úton van, azt lehet, hogy el is hagyta a posta, de ő egy kicsikét izgalmasabb lesz. Úgyhogy a következő részben inkább rá, és remélhetőleg a párjára fogunk majd koncentrálni,
A másik 2 laptop pedig majd talán esetleg egy külön részben. Úgyhogy köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, és találkozunk a következőben. Sziasztok!